Ez véletlenül letört, ez a fa mondjuk nem bírta a valamelyik nagyobb szélnek a nyomását, nem bántjuk, az ott marad. Ugye ez a szemléletváltás is, hogy régebben pont így gondolkozott 30 évvel, ez a beteg fa, ki kell vágni. Ez a egyik nagy paradigmaváltás, hogy az erdő nem akkor egészséges, hogyha hibátlan fák alkotják, hanem akkor, hogy az ökoszisztéma egészséges, amikor minden az őserdőkre jellemző eleme megtalálható az erdőben. Magyarország már 50 éve szárazodik, vagyis az aszályos időszakok egyre hosszabbak és gyakoribbak lettek. És ha a klímaváltozás üteme így folytatódik, az a század végére az erdeinket is átalakíthatja. Magyarországon a legtöbb klíma előrejelzés azt vetíti előre, hogy a klíma szárazodni fog, illetve hát ha nem is feltétlenül a csapadék összeg fog jelentősen csökkenni, de az átlaghőmérséklet emelkedni fog, és hát nagyobb aszályos időszakokra számíthatunk, illetve a csapadék sokkal intenzívebben fog megjelenni. A leghűvösebb erdőket alkotó bükkösök szinte teljesen eltűnhetnek, a tölgyesek pedig az északi és a nyugati határszérekre szorulhatnak vissza. Ez a jövőkép az erdészektől is új megoldásokat kíván, természetközeli módszereket kell találniuk, hogy felkészíthessék az erdőket a változásra. Most gondoljatok bele, hogyha mondjuk itt 100%-ban bükkös lenne, tehát csak bükkfák állnának a területen, elérkezhetne egy olyan időszak, amikor ez drasztikusan összeomlik. Volt már ilyenre példa, egy hosszantartó aszályos időszak után, ami a 2000-es évek elején volt, a Zalában bükkállományok mentek tönkre nagy területeken annak az aszálynak a következményeként. Faanyagra továbbra is szükségünk lesz, viszont a felmelegedésre éppen a gazdasági erdők a legérzékenyebbek. Ilyen körülmények mellett csak azok az erdők tudnak majd megmaradni, amikben kifinomultabb módszerekkel gazdálkodnak. A Pilisi Parkerdőben már évtizedek óta kísérleteznek ezzel. A hazai erdők több mint 90%-ában vágásos üzemmódot alkalmaznak, vagyis egy területről egyszerre termelik le a fákat. Ilyenkor hosszú évekre megszűnik a folyamatos erdőborítás, az élőhelyek teljesen átalakulnak. Egy vágásos erdő az úgy működik, hogy egykorú faállományok jönnek létre kisebb-nagyobb területen, és ez az egykorú faállomány együtt fejlődik, ezt különböző beavatkozásokkal nevelik, gyérítik, ritkítják, és aztán elérkezik egy véghasználati kor, egy vágáskor. A tarvágás az kifejezetten arról szól, hogy egy lépcsőben leveszik az idős faállományt. Amikor több lépcsőben történik, akkor azokat a lépcsőket, ahol a fáknak csak bizonyos hányadát veszik ki, azt bontásnak nevezik, és az utolsó lépcső a végvágás, ami egyébként mondjuk egy avatatlan szemlélő számára tűnhet tarvágásnak is. Tehát nagyon hosszú termelési ciklusokról beszélünk az erdőgazdálkodásban. A 100 éves erdőket 100 évvel ezelőtt újították fel, ültették el a csemetéket. Ennek van egy olyan jellemző, hogy maga a szakma is nehezebben változik. Szemléletváltás az nem egyszerű, nem könnyű. De van egy másik módszer is, ahol éppen annyi fát tudnak kitermelni, mint a hagyományos gazdálkodás mellett, csak nem egy összefüggő területről, hanem foltokban. Így az erdőborítás folyamatos marad, nem keletkeznek tájsebek, és az élőhelyek sem semmisülnek meg. Ez az örökerdő üzemmód. Azt az erdőt, amit mi örökerdőnek hívunk, azt azok olyan elvek alapján kezeljük, hogy előbb-utóbb a szerkezete, a kinézete olyan lesz, mint egy őserdővé. Folyamatos nagy fa jelenlét van, és az erdő ebből a szempontból egy kicsit koncentrál arra, vagy hát ez a fogalom koncentrál arra, hogy a nagyfák jelenléte az erdőterületen örök. Talán így értethető meg legjobban ez a fogalom, hogy örökerdő. Itt már látható, hogy nem egy szintes az erdő, hanem vannak idős fák, fiatalabb fák, vannak újulatcsoportok, modellezzük az őserdőben lejátszódó folyamatokat. Ez nem azt jelenti, hogy teljesen magára hagyják az erdőt, mint a rezervátumokban. Az erdészek inkább azokat a folyamatokat gyorsítják fel, amik a természetben egyébként is lezajlanának. Itt szeretnénk, hogyha nagy tölgyfa állna majd. Mondjuk egy nagy óriási tölgyfa állna majd. A kerítés azért, hogy a vadállomány hatását ki tudjuk szűrni, itt nem tudja megrágni a vad a csemetét, míg a többi helyen pedig talál élelmet magának. Jól fejlett suhángok, vagy még attól is nagyobb méretű kis tölgyek vannak itt, és hát
ebből majd egyszer a legvitálisabbat ki lehet választani, például javafának. És azt lehet segíteni, és akkor gyakorlatilag az a ciklus, ami az őserdőkben egy ilyen kis erdőciklusként megvalósul, az itt is ezt modellezzük. A célátmérőt elért nagy javafa, amit kitermelünk, az jelképezi az öregkorban elhalt fát. A különbség az, hogy ennek a faanyagnak egy része az felhasználásra kerül, tehát lesz belőle bútor, a vékonyabb, rosszabb minőségű ágakból esetleg tűzifa, de az ágaknak jelentős része ott is maradhat a területen holdfaként. Az erdő az nem egy szimpla faállomány, hanem egy élő szervezet, gyakorlatilag egy ökoszisztéma, és attól lesz erdő, és nem egy szimpla faállomány, hogy abban élnek gombák, rovarok, madarak, stb. Vad, és a többi. És ehhez bizonyos fajoknak az életfeltételeihez elengedhetetlen a holdfa. A természetközeli gazdálkodás az erdészeknek is nagyobb biztonságot jelent, mert a változatos összetételű erdők sokkal ellenállóbbak. Nem tarolják le őket úgy a viharok, nem szaporodnak el bennük a kártevők sem. Ilyen kép őserdőkben szokott lenni. Az egy dolog, hogy ott akár még jóval vastagabb fák is vannak, itt is lesznek majd, különböző vastagságú, különböző korú fák, több fafajt, tehát itt egy helyből legalább 5-6 fafajt meg tudunk különböztetni. Korban is változatos, tehát öreg bükk, fiatal gyertyán, fiatal tölgy, öreg kőr is, aztán ott cseresznye például, madárcseresznye, fiatalabb gyertyán, mögötte öregebb gyertyán, ott egy öregebb tölgy, tehát rendkívül változatos. Itt gyakorlatilag a vegetációnak, a faállománynak az összetétele teljesen természetes. Ennek az üzemmódnak az előnye, hogy nagyon sok mindent sokkal rugalmasabban lehet benne kezelni, mint egy egykorú erdőben. És ugye a klíma változáshoz való alkalmazkodáshoz, hogy itt az erdő megújulása az egy állandóan működő folyamat, tehát nem 100 évente újul meg az erdő, hanem folyamatosan keletkezik benne újulat, és az a folyamatosan felhasználható. Egyre inkább igazolódik be az, hogy ez mindenfajta szempontból egy jó alternatíva azokban az erdőkben, ahol egyébként a termőhely lehetővé teszi ezt a gazdálkodást. Nagyon fontos kiemelni, hogy vannak olyan erdők, ahol ez az üzemmód nem jöhet reálisan szóba. Mind a két üzemmódban nagyjából azonos mennyiségű faanyag termelhető ki. Ami az örökerdő üzemmód mellett szól, hogy ha tudom a kockázatokat csökkenteni, a természeti katasztrófák kockázatait, mert az erdőállományom olyan összetételű, hogy jobban reagálja le ezeket a nagy megrázkódtatásokat, akkor az nem okoz növekedésben kiesést. Míg mondjuk, hogyha elpusztul egy 30 éves faállomány, mert összetörik vagy kiszárad, egykorú elegyetlen faállomány, akkor ott megint valamit kell ültetni. Az örökerdő gazdálkodáshoz egy biztosabb a jövő szempontjából, és különösen itt a klímaváltozás hozza ezt különösen fókuszba. Amikor én voltam az egyetemen, és tanultam az erdőművelést, akkor tényleg érintőlegesen volt róla szó. Most viszont már jó pár éve az Erdőmérnöki Egyetemen van ilyen tárgy, hogy örökerdőgazdálkodás alapjai. Egy ökológussal ketten adunk elő, mint meghívott előadók ezeken, és hát egyre több anyagot adunk le, és a gyakorlatból származó eredményeket mutatjuk be. Sok erdőgazdaságnál elindult ez a folyamat. Durván egy ilyen 33 000 hektár van a 2 millió hektár erdőből ilyen. Évente pár ezer hektárral növekszik ez a terület, szépen fokozatosan. És hát mondtam, hogy ez egy nem gyors folyamat, hanem lassú folyamat, de azt gondolom, hogy egyre inkább igazolódik be az, hogy ez mindenfajta szempontból egy jó alternatíva. És azt gondolom, hogy ha nem lenne klímaváltozás, akkor ez a folyamat jóval lassabb lenne, de a klímaváltozás ezt nagyon tehát nekem az az érzésem, hogy gyorsítja,
és egyre nyilvánvalóbbá fogja tenni, hogy egy egykorú, elegyetlen, kevésbé elegyes, mondjuk így inkább erdő, az sokkal kitettebb mindenféle betegségnek, problémának,